Zondi, vigyázz! Nagyon volt az előző. Az igen. Pakold meg. Nem tudod. Na hagyja. Na. Hey! Csoki, hadd nem vagyok most. Csoki. Az semmi csoki. Zondi, vigyázz! Csoki az... Megyünk. Hey! Edd meg, nehogy kikön. Megettem. Na Tina, te jössz. Csoki! Tina, figyelj. Egy mód jelent. Így az orrodba is látjál egy kicsit. Segítek. Várjál, Tina, azt ki tudja akasztani. Na gyerünk, orba Az árkapcsolat, gyerünk! Na. Újra hallgass meg egyszer! Vigyázz magadra! Szép volt. Rendben jöhet a puszvítus.